A kormány megkönnyítette a 18 és 60 év közötti férfiak határátlépését a hadi állapot idején, akik külföldi tartózkodási idejét is szabályozták, áll a miniszteri kabinet május 20-ai határozatában, amely részletezi a kamionsofőrök, személyszállító buszvezetők, vasutasok, valamint sportolók Ukrajnából való kilépésének feltételeit. A határozat Ukrajna azon állampolgárairól szól, akik a humanitárius szállítmányok, az ukrán fegyveres erők szükségleteit kielégítő, valamint egészségügyi rakományok nemzetközi szállítását végzik. A határozat vonatkozik a külföldi vasúti áruszállításban résztvevő vasutasokra, valamint a nemzetközi személy- és teherszállítást végző tehergépjárművek és személyszállító autóbuszok vezetőire is. Részletesen ismerteti a nemzetközi versenyeken vagy egyéb sporteseményeken résztvevők országból való kilépésének rendjét is. A speciális engedély megszerzéséhez regisztrálni kell a SLJAH elektronikus rendszerben, és be kell nyújtani a nyilatkozatot a megyei katonai közigazgatáshoz vagy Ukrajna infrastrukturális minisztériumához. Először is a megyei katonai közigazgatás címére kell benyújtani a szállításra és a járművezető külföldi utazására vonatkozó kérelmet. Ezt benyújthatják a katonai egységek, valamint a humanitárius segédbefogadók vagy szolgáltatók. Az engedély jóváhagyását és egyeztetését követően az adatokat átadják az állami határőrségnek további egyeztetésre. Amennyiben valakinek nincs okmány csomagja. Ha nincs regisztrálva a SLJAH rendszerben, akkor nem lépheti át az államhatárt, amennyiben 18 és 60 év közötti férfiról van szó. Az engedély maximális érvényességi ideje fél év, a folyamatos külföldi tartózkodás lehetősége 30 nap. Az engedély maximális érvényességi ideje fél év, a folyamatos külföldi tartózkodás lehetősége 30 nap. 45 napnál tovább csak vasutasok tartózkodhatnak ott. Amennyiben az utazás célját nem erősítik meg, vagy további jogsértésekre derül fény, az engedélyt visszavonják. Ez egy engedély, amely meghatározza a célt, a szállítmányt, kitől és hová szállítják a rakományt, vagyis e dokumentum alapján meg lehet majd állapítani, hogy az illető teljesítette a bejelentett utazást. Vagyis ha valaki kiutazott például azért, hogy behozzon egy járművet a fegyveres erők részére, majd kiderül, hogy saját célra hozta vámkezelésre, természetesen az ilyen kérelmet törlik. Hasonlóképpen, ha kijelentették, hogy humanitárius segít hoznak, de ez nem történt meg, és az érintett visszatért, az engedélyt a katonai közigazgatás visszavonja. A határátlépés szabályainak változásával ugyanakkor az állami határőrség nem számít az utasforgalom növekedésére. Jelenleg minden ellenőrző pont a megszokott módon működik. A héten több mint 30 ezer állampolgár hagyta el Ukrajnát, és 33 ezer belépőt regisztráltak. Május elejétől 90 ezer ukrán hagyta el az országot, és csaknem 110 ezeren tértek haza.